Mint hallották, Irambián élek 60 éve, és ott a 80-as években nagyon megkérdésre figyeltem, hogy Sir John Major javaslatot tett arra, hogy ne csak a királyokban, meg a kormányhoz olvassa a díjakat minden területen, hanem alul jövő kezdeményezésén bárki javaslatosan kitüntetésre a megjelenéseket. Gondoltam magamban, na, mikor jön el az idő Magyarországon, hogy ez ott is lehetséges lesz, és nem látom, hogy a kormány határozza meg, hogy ki van kitüntetés. Hát ugye elérkezett a rendszerváltás, a 33 év után én is elhatároztam, hogy Magyarországra látogatok, és azóta elég sűrűn teszem ezt meg, és megalakult a Magyar Örökség. És díjat a poszt, úgyhogy az én megtisztelő feladatom, hogy az idei kitüntetettek nevében köszönetet mondjak, nem csak azért, hogy rám is a választás, hanem azért a szép ünnepség is. És hát igen, hát én figyeltem a tárolóban is, hogy ez a Magyar Örökségi miféle tisztelet, nagyon tetszett nekem, hogy kitüntették az első gimnáziumot, ahol jártam egy évig a Tölgyi Gimnáziumot, és kitüntették a Mátyás templom énekkarátok, amit a Bárkos Lajos rendetésével énekeltek annak idején. És az az érdekes, hogy ez a díj sokkal különbözik minden másról. Hát először is a Magyar Örökség építését emlékét jutalmazza. Másrészt posztumuszis fiatalom, ami egy nagyon nagy dolog. Ezért örülök, hogy a szüleim megkapták, és hát általában a titkot, hogy nem két generációról van szó, nem csak Sárközi Magtáról, Györgyről is róla, hanem hát ugye már régen megkapta Molnár Ferenc, tehát a nagypapam is benne van a szórákban, és ő is megérdemelte a díjommal, azt hiszem, hogy a közönség díjat megkaphatta. Hát most megkapjuk a babérokat, de mi a díj? Itt vagyunk, ígérhetem, hogy nem értelmű ülni ezeken a hangjokon, hanem tovább dolgozunk a Magyar Örökség. Nem csak hogy a nemzet építésen, hanem hogy a magyarság sokszáz éves története valahogy beépüljön a mai nyugati kultúra tudatával, az emberek az ottaniak tudatába. Tehát nekem feladatom az ott, sok évig voltam a Rutmagyar Baráti Társaság elnöke, hogy folytassam ezt a munkát. Úgyhogy köszönjük szépen, és ígérjük, hogy a kitüntetés szellemében fogunk tovább munkálkodni. Köszönjük szépen!